Lol. Sziasztok, ismét itt vagyok. Ismét. Vagy nem ismét, hát most vagyok itt először. Közben kell itt néznem a percet is, mert 10 percnél nem szabad hosszabb legyen. Hát nem is tudom melyik játékot mutassam be, mert most nincs egy jó se. Transformers. Hát biztos nem tetszene. Vagy 10 perc az nem olyan sok. Hát most per pillanat nincs egy jó játékom se. Hát bemutatom a különböző kettőt. Úgy is kéne pénzek. Hát közben fellépni Skype-ra. Nem úgy meg. Várjatok, a hang nincs. Szerver. Végre alaphajam van, mindig ezt akartam. Igen, közben fellépek Skype-ra. Majd csak szólok, hogy alap videó. Úgy értem, hogy nem vagyok nagy profi a videó készítésben. És igen, egyből megöltek. Hangörények. Hát igen, pénzem van elég. És most legutóbb hajoltam egy pénzt.
És sajnos így kell pénzni magad. De én a haverommal az Azorisról fogok bemutatót tartani, mert sokkal jobb, mint a GGMT2. És a Minecraftot pedig unom. Vaj, pedig G10 és nem tudja felpézni. Amúgy szerintem 110 és a játékban a legjobb vértem van, hát a fegyverem nem épp a legjobb. Az még kéne egy kis szint. Chess. Hát láthatjátok, akik fent vannak, azok bizonyára nem ismerik az Azorist. Basz meg. Nem működik ez a szar optoló, vagy milyen nyavaja. Hát ezt nem nagyon szeretem, mikor nem működik az optolóm. Amúgy ez is netes játék. Vaj, a kurva élet. Amúgy nekem ezt nem nagyon éri meg, hogy más birodalomból szedem ezt, mert ez nekem így 3 milla és a városomban pedig csak 1 milla lenne, csak sajnos nem kékeknél kezdtem, hanem pirosaknál, mert volt 2 támogatóm, aki megsegített az évek folyamán, és hát birodalomváltót nem nagyon adnak el. Próbálok itt mozogni is közben, hála sikerül, de kevés az esély. Hát 2-10-ről sajnos nagyon kevés százalékom van rá. Na, végre. Most már lehet PvP-zni. A epic skill-emmel nem sokat érek, de jobb, mint a semmi. Látom egyből egy háború. Isten bassza. Lol. Másik hülye. Ki ez? Hozd meg! Hát nem mondom. Ez elég erős. Sajnos bolond is. Anyádat. Ezért nem semmi, hogy a semmelyek se tudják kinyírni. Még megértem, csak 110-es szintű vagyok, de akkor is. De minden bizonnyal fogok még fejlődni. 4K lol, és semmi. Milyen is vagyok, ilyen harcos? Hát harcosok ellen nyomnám az életet, de nincs egy harcos. Ott egy harcos Csivari.